Az Egyesült Nemzetek Szövetsége kezdeményezésére 2016 óta ünneplik a fenntartható gasztronómia napját. A fenntartható vendéglátásnak több pillére van. Az egyik és talán legfontosabb minimalizálni az ételpazarlást és szezonális helyi termelők által előállított nyersanyagokat használni. Egyre több étterem ismeri ezt fel, és egyre több a minőségi termékeket kínáló helyi termelő is. Ti is, mi is, vagy bárki más, aki éttermekbe jár, látja, hogy nagyon szépen dekorálják a tányérokat, eltűntek a narancsok végre a tányér széléről, eltűnt sok-sok olyan minden, amely nem szezonális egy nyári hónapban, de egyre több krémlevessel találkozni, ami is szintén a szezonalitást mutatja, vagy egyre több olyan termelőtől vásárolnak a megyei éttermek, vagy Magyarország sok-sok étterme most már, amely tényleg a magyar terméket részesíti előnybe. A járványhelyzet nem segíti a zöldülni vágyó éttermeket, hiszen a kizárólag elviteles kiszolgálás okán lényegesen több csomagoló anyagot használnak. De talán pont ezért egyre bővül az újrahasznosítható ételhordók piaca. A legtöbb étterem természetesen a nyitást várja, és tervezi, hogy hogyan tudna még zöldebben működni. Nálunk ugye nincsenek műanyag italos dobozok, műanyag termékek, ezeket is szeretnénk, illetve teljes egészében úgy újrahasznosítani, hogy például nem tudom, használunk alumínium dobozokat, az alumínium dobozoknak akkor az elszállítását is akkor megoldanánk, vagy ugyanez a komposztálás, ugye például, ahol mi dolgoztunk Budapesten, ott sok kávézó csinált azt, hogy saját komposztot csinál, vagy sok étterem, és ez a komposztálhatóság, ez is egy olyan kérdés, hogy ezt ugye hol tárolja az ember, tehát ennek is megvannak a biztonsági előírásai, ahogy ezt lehet, de ez is például egy tök jó kezdeményezés, hogy akár az étel, vagy nem az étel, de hogy az olyan szemetet, ami lebomlik, azt valahogy újrahasznosítani. A tulajdonosok és üzemeltetők szemléletváltása mellett fontos a fogyasztói igény is. Egyre több vendég elvárja, hogy egészségesebb és helyi alapanyagokból készült ételeket fogyaszthasson.